Sziasztok! Az ikerlángoknak nézzük meg, mi a jelenlegi helyzetük, még lehet róluk tudni, hogy vannak, hogy áll a kapcsolatuk. Az ikerlángok nálam az mindig egy férfi és egy nő, és akinek a legfőbb feladatuk az ő esetükben az, hogy egymás segítsék a lélek fejlődésük során, ezért találkoznak, és nem kifejezetten a földi boldogság megélése. És a legritkább esetben van szó arról, hogy nekik valaha is gyermekük lesz például. Tehát akik ilyen gondolatot forgatnak a fejükben, akkor ők nem valószínű, hogy ikerlángok, mert az ismert ilyen típusú személyeknél ők már mindegyik, nekik a karmikus kapcsolatukban megszülettek a gyermekek, és nem ez a feladat. Tehát ebben a feladat, vagy ebben a viszonylatban más a cél, más a találkozásnak az oka. De akkor megkérdezzük most, hogy mi az ő jelenlegi szituációjuk, hogyan áll a kapcsolatuk, mit lehet erről megtudni az ő kapcsolatukról, mit tudhatunk meg jelenleg, hogy van az ő kapcsolatuk. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, mi a helyzet náluk. Úgy tűnik nekem, hogy köszönjük szépen, jól van ez a kapcsolat, minden megy a maga útján, nincsenek együtt, nem is nagyon vitáznak, és tulajdonképpen azt élik meg, hogy semmi sincs. Tehát nagyon érdekes, de és ezt nem ilyen kétségbeesett érzelemmel érzékelem én, hanem így, ahogy előadtam, tehát, hogy ezzel a könnyedséggel, hogy ők úgy elvannak. Tehát most nem arra fókuszálnak, hogy egymással hogyan és mit csináljanak, vagy miért nincsenek együtt, vagy miért történik ez. Szóval nem ez a önmarcangolás, vagy a másik marcangolása, hogy az univerzum kérdezése, hogy miért történik mindez, meg hogy miért vagyok én ilyen szerencsétlen, szóval nem ilyen típusú érzések jönnek át, hanem ez éljük az életet, nem felhőtlen és nem boldog, de valamennyire azért elviselhető és kellemes, és legalább nincsenek benne viták, még hogyha egyébként nem jó, akkor sem. Mert hogy itt a végén itt van ez a mindenből is hiányt élek meg lap, tehát ez azt jelenti, hogy úgy alakultak, olyan nagyon úgy alakultak a dolgok az élet minden területén, hogy hát nincs semmi extra. Olyan vagyok. Megkérdezzük akkor, hogy mit jelent akkor itt az örvendezés? Mit tudhatunk meg erről? Miért mondják ezt mégis, hogy örvendezés? Hát azért, mert azért reménykednek abban, hogy ez a kapcsolat még változik, és pozitív irányba változik, tehát, hogy élik az életüket, de nem szűnt meg bennük, valahol mélyen ott van bennük az a remény, az a kitartás, hogy azért lesz ebből még kapcsolat, lesz ez még jó is. És mi a bosszúság? Arra kérek most itt, hogy arról mit tudhatunk meg. Mi ez a bosszúság? Mik ezek a viták? Mi ez a bosszúság? Lehetséges, hogy olyan, mint hogyha a férfi itt nem lenne tudatában ennek a kapcsolatnak a céljával, vagy a minőségével, tehát, hogy ő azon bosszankodik, hogy mi ez a kitartás. Olyan, mintha ő ezt így elgondolkodna rajta,
hogy volt valami, elmúlt, vége van, és mégis ő valahogy olyan benne van ebbe az egészbe. Olyan nem zárta le. Szóval ez számára úgy tűnik, hogy meglepő. De akkor megkérdezem, hogy mi itt a halál. Arról mit tudhatunk meg? Az mi? Olyan, minthogyha mégis nekem itt a női szelet jelenti az özvegyasszony az ilyen ikerlán kirakásnál. Tehát olyan, minthogyha megváltozott volna a női párjához való hozzáállása, és mégiscsak valahogy szerencsének éli meg azt, hogy találkoztak, de és az meg veszteség, hogy most nincsenek együtt. Tehát, hogy ez lehetséges, hogy nem így gondolta ő ezt korábban, vagy azzal van ellentétben, amit mond, vagy amit itt gondol, hogy nem érti, hogy miért gondol még mindig erre az egészre, amikor már rég vége van, vagy már rég nem kellene, hogy rá gondoljon, de ugyanakkor mégis a gondolatai teljesen megváltoznak attól, amikor a párjára gondol is, és hiányolja, és értéknek látja azt a női társát. Jó, és akkor megkérdezzük most, hogy mit gondolnak ők egymásról. Itt az ikerlánk párok gondolnak-e még egymásra? Látjuk, hogy a férfi az igen, de amikor így konkrétan rá gondol, akkor mit gondol róla? És akkor először a nőt kérdezzük, hogy 2 kérek arra, hogy a női ikerlánk fél mit gondol a párjáról. Mit gondol ő erről a szeméről, a párjáról? 2 kérek, mit gondol? És a férfi mit gondol a női párjáról? A nő azt gondolja, hogy hamis kártyás az űrge, és lehet, hogy tulajdonképpen szomorú is, hogy elszomorítja, hogy nincsenek együtt, de az is lehetséges, hogy azt gondolja, hogy a férfinak vannak olyan függőségei, ami láthatólag, aminek a női fél láthatólag nem örül, és nem akarja otthagyni, nem akarja abba hagyni ezt a függést, és ez bármilyen függőség lehet. És akkor kérnék szépen a hamisságra, hogy mit tudhatunk meg arról, hogy mit jelent itt ez a hamisság, mi ez a függés. Mit gondol a női fél a hamisságról? Hát, és a szomorúságra is kérek. Úgy látom, hogy itt azt gondolja, hogy a férfi az bizonytalan abban, hogy mit érez, mármint a női fél iránt, viszont ez a ragaszkodás, ez a függés, ami a férfiban van, az kapcsolatban áll az anyagiakkal, kapcsolatban áll a családjával, a rokonságával, esetleg ha van párja, van társa, akkor azzal, tehát, hogy itt úgy érzi, vagy úgy gondolja ez a női ikerláncfél, hogy a férfinak most körül járnak a gondolatai, és tulajdonképpen ő nem tudja, hogy mit érez a férfi valójában, hogy szereti-e még, vagy nem. És akkor a férfinél megjelenik a gondolat, és a gyermek, hogy állandóan újra és újra előtérbe kerül ez a nő, és mint ahogy az előbb mondtam, ő nem valószínű, hogy ennek tudatában van, hogy ez egy milyen
kapcsolódás, tehát hogy ennek mi a célja annak, hogy ők találkoztak, meg annak, hogy miért vannak külön, és mint az előbb is látszott, hogy nem érti, hogy miért gondol még ilyen sokat rá, és itt most megint ez jött ki az érzéseknél, hogy rengeteget gondol a női félre, és megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk meg erről a gondolatról. És a gyermekre is kérnék szépen. Olyan, minthogyha azon gondolkodna ugye a társával, vagy a párjával kapcsolatosan, az ikerláng párjával kapcsolatban, hogy milyen ez a párkapcsolat, és hogy mennyi változást hozott ez az ő életében, és mennyi új felismerést. Arra vonatkozólag a múltjából, hogy hogyan tudja eltávolítani, vagy hogyan látja másképpen azokat a dolgokat, amiket megélt, és ezek az új felismerések milyen érzéseket váltanak ki benne, és hogy ez egy nagyon erős, nagyon mély változás is egyben, amit ő most így ennek kapcsán, így az érzések kapcsán megélt. És tulajdonképpen az ikerláng kapcsolódásnak ez a valódi célja, hogy elkezd végre beleállni az önismeretbe a férfi is és a nő is, és elkezd gondolkodni és tudatosan átgondolni az életét, a múltját, és meglátni azt egy másik szemszögből, egy kívülálló szemszögéből, ahogy szokták mondani, hogy egy magasabb szemszögből, egy felső szemszögből ránézni. Én inkább azt mondanám, hogy egy tudatosabb szintről, ahonnan másképp látja az eseményeket és a miérteket is. Például, amikor megszűnik egy kapcsolat, akkor eltelik nagyon sok idő, amíg az ember a fájdalmát elgyászolja. És akkor csak azt hajtogatja, ami őt bántotta. Aztán elérkezik egy következő szakasz, amikor már nem a sérelmeit idézi fel újra és újra, hanem elkezd gondolkodni, hogy mik történtek, és akkor elindul egy később, sokkal később egy harmadik szakasz, amikor rájön arra, hogy hol rontották el, ki hol rontotta el. Jó esetben erre az időre már magával szemben is elég kritikus az ember, amikor egy ilyen folyamaton keresztül, és ott már elismeri azt, hogy hát bizony én is változtathattam volna, ott már hát bizony, ha én azt akkor tudom, akkor másképp csináltam volna, és akkor nem jutok ide, és ez lenne a célja. És tulajdonképpen ez egy gyászfeldolgozási folyamat is. Tehát amikor nem csak az eltávozottakkal kapcsolatosan vannak gyászfeldolgozási feladataink, hanem egy kapcsolatnak a megsiratása is az. És ez ennek a folyamata, amikor az ember így végigmegy, és eljut arra a szintre, hogy feldolgozza. És meglássa, hogy hol mit rontott el. És akkor ebben a kapcsolatban megnézzük, hogy hogyan alakul a jövőben, mit látunk, mi lesz a következő 1-2 hetes időszakban, ez az ikerláng kapcsolódás hogyan alakul, mert most úgy látszik, hogy végigveszik a dolgokat, legalábbis a férfinél úgy tűnik, hogy ő végig gondolja, hogy mi történik, mi történt, és azt lehet, hogy más szemszögből látja, de hogyan alakul a kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, azt kérdezem meg, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat.
Úgy tűnik, hogy azok a remények, amelyek ott a mélyen bennük lappanganak, valahol így eldugva, azok megmaradnak, sőt, mint hogyha megerősödnének, és már egy kicsit följebb kívánkoznának, már nem ott a mélyben akarnak meglenni, hanem erősödnek mindkettejükben. A félelmek azok is megnyilvánulhatnak, mégpedig úgy, hogy már úgy értem, hogy tudatosodhatnak a félelmek, hogy milyen erősségű ez a kapcsolat, hogyha ez így nem múlik el, ennyi idő után sem, hogy milyen erős és mire képes még az ember fia, lánya, hogyha ez a kapcsolat ilyen erős, és lehetséges, hogy ennek hangot is adnak, egyik vagy másik, mert elképzelhető, hogy itt lesz kommunikáció néhány esetben, de akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a féltékenység, mit tudhatunk meg a féltékenységről, mi az, amit a féltékenységről megtudhatunk, mi van. Olyan, mintha az egyik fél attól félne, hogy a másik az keres magának valaki újat, és valami beújít valakit, vagy valamit, egy új kapcsolatot, egy új társat, egy új barátot, egy új partnert, és ettől fél a lelke mélyén, de akkor lelkészre is kérek szépen. Igen. Bizony. Szóval itt az érzelmek a mélyben megküzdenek a létjogosultságukért, az, hogy és azzal is küzdenek, hogy most ez valódi érzeleme, vagy nem. Ha valódi érzelem, akkor miért így működik, miért nem úgy, tehát miért ilyen eltérő a szokásostól, miért ilyen kitartó, és szóval egyáltalán ez a rengeteg miért látszik itt abban, akiben ezek így mélyen munkálkodnak, abban a félben. Most így nem derült ki, hogy melyik az, amelyik félben ez itt van, de az is lehetséges, hogy azért, mert mondjuk mind a ketten agyalnak időről időre ezen, hogy ez hogy van. Valahogy nem akarják elfogadni, hogy létezik ilyen, és az örvendezésre is kérdeznék, hogy mi az, amit megtudhatunk még. Most az jött itt nekem, hogy a férfi részéről vannak olyan dolgok, hogy a látszat ellenére ő nagyon magába roskat, és nagyon a múltat szemléli, és nagyon bánja, hogy miket döntött ő a múltban, hogy miért úgy döntött, és miért úgy történtek a dolgok, ahogy a múltban, és ezen nagyon sokat gondolkodik, amit viszont egy látszat élettel leplez, és lehet, hogy azt a környezetem mondjuk észre sem veszi, mert ő így éli meg. És vannak ilyen típusú emberek, nagyon könnyen beazonosíthatók azok, akik például a horoszkópjuk alapján, akik így élik meg, hogy ha nem kapják meg azt a környezetükből azt a lelki támogatást, amire nekik szükségük lenne, amire még nem is biztos, hogy tudatában vannak, hogy mire volna szükségük, csak úgy érzik valahol a nagyon mélyen, akkor ők így befordulnak, és ők külön életet élnek, külön gondolatokkal, és a környezetük azt se tudja, hogy tulajdonképpen kivel él együtt, mert ezt ő képes egy életen át rejtegetni, és akkor ilyenkor szoktak bejönni ezek ilyen típusú kapcsolatok, amelyek őt onnan kirángatják, és ez a célja is tulajdonképpen ennek a kapcsolatnak, hogy ő felszínre hozza magából mindazt, ami őt erre az elkülönülésre
sarkalta és sarkalja. És ezen alapján nem mondom azt, hogy itt lesz találkozás, nem, még csak az sem, hogy beszélgetés lenne. Ez alapján csak az látszik, hogy itt folyamatos munka folyik a két félben. Mindenki a maga feladatával van elfoglalva, és azt hiszem, ez így van jól most. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Remélem azért valamit segít nektek ez, hogy ha jobban értitek azt, hogy mi történik a bennetek, körülöttetek, a világotokban, egyáltalán a világban mi történik, és hogy jobban lássátok azt, hogy működnek a dolgok. Ha ebből valamennyi átmegy, akkor nagyon örülök neki, és köszönöm, hogyha itt vagytok. Ha személyesen vagy egyénileg szeretnétek erről beszélgetni, akkor az elérhetőségen lent elérhettek, harmónia elemzést is kérhettek, amiben megnézhetjük azt, hogy milyen célból, vagyis mi az oka annak, hogy ti együtt vagytok, mit lehet belőle kihozni, mi az, amire figyelni lenne célszerű, hogy ha egy közös kapcsolaton gondolkodtok, milyen buktatók várhatnak rátok, és azt hogyan lehet megugrani. Ez mind ott van a leírásban, ha viszont ti írjátok meg, hogy mit gondoltok, akkor azt is köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!